szünet. Hogy is ma szálltottam az aston órakát azok kényszerűtik, mondom már eljött a szobában a villany. Kizős volt, nagy vidantón volt az utcán, az esőzsókot azért, aztán villamott, és tőgott azért, nem volt a világos szobában megcsalni. De egyszer csak ott a szobában kilelült a fészek, teljesen sötét lett. Majd meg egyszerre fogad, jaj, húgy, jaj. Kiálláltak, mondom az ágy, jaj, ott van az ágyönet. Nagyon sötét volt, vonakat tudott. Nézzünk el az ablakon, oda a többi házban is lehet. Bizony, sötét lett, bizony. És ott senki ment az állam. Ott elkezdte a dobozból az államlámpát. Leszímasszat, mondta, benkér velem a konyhába. Behozunk tárcát. Az úszó búcsát látta, látta. Ott is nézekettek. Melyik az asztalra minden, hogy megdobta. Nem maradok az a néptefénynek. Nem adott hozzák, átházhatunk tovább. Mikor kezdem megmondták, kibírtak átvilágítani, hogy a hajó ellentéven ennek a szinten. Most, hogy kis szálló állat és nőtt, azt átadták oda az állatot és a csillagok, és az állatok éjszaka földennek a tengerbe. És a szobába fűzött megint a villany. Nyíletét az ámcsőnek, a csingái elhalványultak. Sötét ablakkal is világítottak. Úgy inkább a lámpát, olyan jó volt a sötétben látszani. Sétámosat. Nem pedig jó, de szent is viszik. Sajnálatos fogok játszani. Beszett alszik. Egyszer húcsot is hasadt. Átokott a játékokat, az adók bátakadása a rovatot is szállóra. Csak ott nyomálta a szobában, oda leszel vele játszani. Mondd a finom magadhoz, mazerlek, csak mazerlek a képek kakkanyodott. El is oda következett a fűtés. Mazad olyan oda, mert szokott történni, a pijamába is váltott a bolni. Eltűnt pultok az ágyba, vadászat változó volt, úgy volt abból, hogy egy témesít, mazad is ölemardott, jobbállása kívhető. Médatom meze, mazad lefekvő jóval karozott, ott volt állandott a lámpát is újzóda volt, mazad neki szedottak a kalókot, lámpák a szemét, szemét halmosan nyomulni tette. Nem tudok aludni, mindenki akarni szemet. Pedig jön már mindegy alszik, mondta a hogy nincs hosszú közjelfisz a vízizsén. És ha ma a pólót jelni, akkor jól mazad. Hát nem hallod a hózokázó, azik már ő is.
a tömbbe. Marci odajön, és a kukás eltúl. Esik a villamos, a buszonnak, hát a cíziske. Cíziske is esik, meg a tök csicsok, vagyok a fámkaditak a levélem. A szikre is pöcsi baba, folytatta hogy, a mi se szükti csáltok. Koszász bácsit is elaludtak. A csak elszedve halaskál. Alsik a madár, az elefánt, anyának a vízbe halaskál. Egy, kettő, három, négy. Egy, kettő, három, négy, öt, hat, négy, húsz, négy. Nyolcska, négy. Tős. Egy, kettő, három, négy, öt, hat. Most máma, fordult is álmosat, most máma, most már, most is, hogy is alszik.